Kerekasztal vitanapot tartott a Demokratikus Ifjúságért Alapítvány és az Észak-Dunántúli Ifjak Egyesülete a Révai Miklós Gimnáziumban. A vitanap arról szólt, hogy az állampolgároknak kötelessége részt venni a közügyekben. A diákok ezzel kapcsolatban fejthették ki véleményüket, és érvelhettek mind mellette, mind pedig ellene. A beszélgetést egy tréning előzte meg. A fiataloknak nem nagyon van eszközük, vagy nincs a jó minta előttük arra vonatkozóan, hogy hogyan lehet ezekről a kérdésekről beszélgetni, vagy normálisan vitázni. Ennél fogva a dolog nem is érdekli őket. Abban a másodpercben, amin mintákat, eszközöket, módszereket kapnak, hogy hogyan lehet ezekről a dolgokról vitázni, a közügyekről beszélgetni, abban a másodpercben kiderül, hogy egyrészt foglalkoztatja őket, nyitottak rá, és egyébként kiderül, hogy nagyon sok minden érinti őket, vagy nagyon sok minden megfogja őket abból, amit a felnőtt társadalom mond. A vita előtti tréningen a diákok gyakorolták az érvelés technikáját is, így amikor élesben beszélgettek a szakértőkkel, már jól felkészültek voltak. Először felépítettük különböző kicsit színjátszós, de azért annyira nem színjátszós játékokkal, hogy mi a jó érv. Először mi próbáltuk megfogalmazni, meg egy gyakorlatban is egy kicsikét alkalmaztuk, utána pedig a vezetőnk felírta, és tételmondat alá kell támasztani, és így kell visszatérni, és tényleg hasznos volt. A vitanap vendégei dr. Csizmadia Zoltán, a Széchenyi István Egyetem docense, Sipos Győző, a Mobilitás Országos Ifjúsági Igazgatóságának Nyugat-Dunántúli regionális irodavezetője, és Fehér Gábor hőkelnök voltak. Hol érzik azt, ahol esetleg egy ilyen előrehozott döntés jókor érzel? Például 14 éves kortól lennének ilyen előadások, hogy melyik szakmában hogyan lehet érvényesülni, akkor lehet, hogy egy szintben lehetne dönteni arról, hogy 18 éves korban ki hogyan akar tartani, hogyha negyedikre bezsúfolnak, nem tudom én, X előadást. Az akciót az Európai Bizottság indította el azzal a céllal, hogy a fiatalok véleményei érvényesülni tudjanak az Európai Unió döntéshozatali folyamataiban. A Demokratikus Ifjúságért Alapítvány először összegzi a diák véleményeket, majd egy tanulmányban juttatja el az Európai Bizottságnak.